A Magyar Labdarúgó Szövetség Szabolcs-Szentmár Bereg megyei igazgatósága csütörtök délután kiosztotta az októberi Fair Play díjakat. Október hónap legsportszerűbb csapata díjat az az egyesület kapta a bajnokság végén, amelyik a legkevesebb büntetőpontot gyűjtötte össze a 6. és 10. forduló között. Büntetőpontok több kritérium alapján jártak. Van egy tabellánk, egy táblázatunk, hogy minden egyes kritériumot felsoroltunk, hogy egy vétségért hány büntetőpont jár. Például hány büntetőpont jár a sárga lapért, a piros lapért, a létszámhiányos kiállásért, a kinemállásért, a rendezői hiányosságokért, illetve hogyha valamiért a fegyelmi bizottságunk valamilyen rendezési hiányosság miatt, vagy sportszakember nem megfelelő viselkedése miatt pénzbírságra sújtja az egyesületet, akkor a pénzbírság összegétől függően is vannak hibapontok. Ezeket a hibapontokat a versenybizottság tagjai folyamatosan számolják minden hétvégi forduló után, és természetesen így jön ki, hogy 5 fordulónként kinek van a legkevesebb, tehát ki a Fair Play győztes. 2017 márciusában osztották ki először a Fair Play díjakat. Az elismerést elsősorban azzal a céllal hozták létre a sportszerűségre nevelésen túl, hogy azoknak a csapatoknak is legyen motivációjuk, akik nem a továbbjutásért vagy a csoportban maradásért küzdenek. Hogy mennyire motiváltak, hát nyilván szempont ez is, hogy tulajdonképpen próbáljuk meccsek előtt, hogy ne kapjunk feleslegesen sárga lapot, tehát ne csináljanak olyat, ami bármilyen szinten ezt negatívan befolyásolja. Meg hát nyilván azért Gyulházán mindig is szerették a sportot, és tulajdonképpen hát ez a díj is ezt igazolja, hogy tulajdonképpen ennek eleget is teszünk. A Kelet-Takarék megye első osztályának októberi legjobbja a Sényű Carnifex FC lett. Megye kettőben az Ibrányese, a Gyulaháza KSE és a Tiszta Berekese kapták meg az elismerést. Október legsportszerűbb csapata a megye három csoportjaiban a Napkori Szabadidő SE, a Nyírvasvári 16 FC, az Új Dombrád SE, valamint a Penyige SE lettek.